Kicsoda ön, Huszárik Zoltán? Élet, élet, szent megúnt élet. Milyen jó visszajönni beléd. Huszárik Zoltán azok közé a filmrendezők közé tartozik, akik megdöbbentően kevés alkotással tudtak maradandót alkotni. Tragikusan rövid életműve csak 2 játékfilmet és néhány rövidfilmet számlál. Ám ezek között több is akad, ami nélkül lehetetlen elképzelni a magyar filmtörténetet. Rövidfilmjei közül az Elégia, illetve az ezzel komoly formai rokonságot mutató első játékfilmje, a Szimbád, szemkápráztatóan egyedi világot teremtett. Huszárik Zoltán költő volt a szó filmnyelvi értelmében, a vágással, a színekkel és a fénnyel írt filmverseket. Ezek gyakran az absztrakció határát súrolják. Filmjei egyszerre rendkívül modernek és tradicionálisak. Szerzői világa 1000 szállal kötődik az egyetemes és a magyar kultúrához. Huszárik Zoltán Domonyban, egy apró Pest megyei faluban született 1931-ben. A vidéki táj és a népi kultúra később is meghatározó volt az életművében. Ez leginkább az Elégiában csúcsosodik ki. Huszárikot eleinte nem csak a film, hanem a képzőművészet is vonzotta. A filmművészeti mellett a képzőművészeti főiskolára is felveszik. Ő végül a mozgóképet választja, de politikai okokból csak nagy nehézségek árán tudja a főiskolát elvégezni. Mióta az eszemet tudom, képírással foglalkozom. Valószínűleg ezt a hivatást is, hogy filmrendező legyek. Ezért választottam. A legtöbbet a művészetek egészéből, a költészettől és a képzőművészettől kaptam. Huszárik a Balázs Béla stúdióban kezdett el rövidfilmeket forgatni. Ezt a műhelyt kifejezetten azért alapították, hogy pályakezdő filmrendezők szabadon tét nélkül kísérletezhessenek. 1965-ben itt a BBS-ben forgatta a legkiemelkedőbb rövidfilmjét, az Elégiát. Az alig 20 perces alkotás történetmesélés nélkül szinte teljesen absztrakt módon dolgozza fel az ember és a ló évezredekre visszanyúló kapcsolatát. Huszárik és a film operatőre, Tóth János egy végtelenül érzéki filmet alkotott. A felületek textúráját hangsúlyozó közelképek és a rendkívül gyors vágások egy álomszerű, impresszionista atmoszférát teremtettek. Ez az absztrakció határát súroló stílus persze nem volt teljesen egyedülálló, főleg a kísérleti filmek világában. Az amerikai avantgárd filmben Stan Brakhage és Bruce Bailey voltak az első művészek, akik hasonló vágástechnikával kísérleteztek. Ezt a stílust nevezi az angol száz szakirodalom lírai filmnek. A költészethez hasonlóan ezek az alkotások rendkívül szubjektívek, teljesen elvetik a klasszikus történetmesélést. Brakhage Huszárikhoz hasonlóan az absztrakcióval és a szeriális montázsal kísérletezett. Huszárik a szeriális montázs technikáját fejlesztette tovább egész estés filmjében, a Szimbádban is. Ez a típusú vágás egy olyan szerkesztésmódot takar, ami nem a történetmesélést, hanem a szabadabb asszociációkat szolgálja. Holnap nem jövök el. Kár volna tovább folytatni a dolgot. Soha sem ismerkedem meg azokkal a nőkkel, akik szeretnék. Ezért maradtam fiatal. A Szimbádban Huszárik a filmnyelv és a történet tökéletes egységét hozta létre. A film Kródi Gyula novella fűzére alapján készült. Bár irodalmi adaptáció, a rendező korábban az Elégiában kiérlelt költői stílusa tökéletesen passzol az eredeti szövegek nyelvezetéhez. A laza szövésű, epizódikus cselekményt a hős halála keretezi, amivel a rendező az egzisztencializmus húrjait is megpendíti. Nem szerettem én soha senki, csak a hiúságom, a büszkeségem. Meg azt, hogy különb embernek hittem önmagam. Huszárik filmjét Sára Sándor operatőri munkája varázsolta szinte tapinthatóan széppé. A gyakran használt villanásszerű közelképek a főhős világát érzéki közelségbe hozzák. Szinte érezzük a húsleves illatát, a szobák parfümös levegőjét. A montázsra épülő filmnyelv segítségével megmártózhatunk Kródi világában.
Minden embernek előről kell kezdenie az életet. Mezítelenül. Talán azért, hogy ne rettenjen meg azoktól a dolgoktól, amikre elvárakoznak. Az akác tudja, mikor nyílhat kétszer. A béka, az egér, a hörcsög sejti, hogy milyen idők következnek. Csak a fejét fölfelé hordozó ember nem látja előre a holnapot. Tudja, nagyságod, nem érdemes másért élni, csak a nőkért. A film másik fontos hatáseleme a címszereplő Latinovics Zoltán zseniális játéka. A színész és a karakter szinte egyé olvadt a filmben. Nem véletlen, hogy ma ez a szerep jut először eszünkbe róla. Mert korunkban, amikor a nemes érzések, a vallásosság, a hűség, a tisztelet, a barátság, a hazaszeretet lassan kivesznek a világból, csak a szerelem az, amely képes visszavarázsolni a régen letűnt idők illúzióját. Latinovics fáradt melankóliája és remek intonációja egyszerre tud komikumot és költészetet csempészni a filmbe. Itt a fácán hoztam mellé burgonyapürét és kovászos uborkát is. Nem, addig van, Wendelin barátom. Hol vannak a különböző mustárok? Én például nagyon szerettem a csípős házi mustárt. A francia mustárt sem vettem meg, de az angol mustár kifejezetten a kedvenc. Annak ellenére, hogy a Szimbád nem csak szakmai, hanem közönségsiker is volt, Huszárik csak nem 10 év múlva tudott újra játékfilmet forgatni. Következő munkája, a Csontvári, megint a múltba repíti a nézőt. Ezúttal a legendás festő Csontvári Kostka Tivadar életét dolgozza fel. Huszárik azonban egy különös, párhuzamos történetszálat is felvázol. A film nem csak a festő, hanem a szerepére készülő színész történetét is elmesél. Nem is a művekről van szó, amelyeket megteremthetek majdan. Nem. Én azokra gondolok, azokra az egyénekre, akik valóban hivatottak, akiket szétfeszít a zseniális energia, és ugyanakkor nem képesek, egyszerűen képtelenek megküzdeni mindennapi bajaikkal, megélhetésük gondjával, és itthon és külföldön nyomorogva elszüllenek. Nekünk őróluk kellene gondoskodnunk, mert a jövő század kultúráját velük kell megalapozni Magyarországon. Velük! Igen! A rendező ezzel egy általánosabb, univerzálisabb perspektívába helyezi a művészi lét lényegét. A hosszú és nehéz munkafolyamat során Huszáriknak egy komoly tragédiával kellett szembenéznie, ami aztán meghatározta a film kimenetelét is. A főszerepre kiszemelt alkotótársa, Latinovics Zoltán, 1976-ban elhunyt. Végül a szerepet a bolgár Icák Finci kapta meg, akivel a visszaemlékezések szerint Huszárik nem nagyon találta meg a közös hangot. A Csontváriban Huszárik folytatta a Szimbád asszociatív szerkezetét, de a belső, intimebb világábrázolása után most inkább a tájképekre koncentrált. A lírai montázsokat ezért felváltották a festői kompozíciók és a Csontvári művészetét megidéző szürreális víziók. A kritika és a közönség eléggé fanyalogva fogadta a filmet. Talán a melankolikus Csontvári kevésbé szerethető a nosztalgikus Szimbádhoz képest. Az biztos, hogy a rendező világteremtő tehetsége itt is látványosan megmutatkozik. Talán ezért nézzük újra és újra ezeket a filmeket, hiszen Huszárik Zoltán a költészetet és a festészetet szintetizálja egyéni filmnyelvé. A halálnak nincs fénye, sem árnyéka, de van valami rozmarink szaga. Végre megszabadultunk egy kopott nadrágtól és nikli óralánctól. Megszabadulunk a köszöntgetésektől, a hazugszavaktól, a földi élet összes kellékeitől.